Üdvözlök mindenkit! Nagyon köszönöm, hogy találtak időt, s elfogadták a meghívásunkat. A mai alkalom nagyon szokatlan, nagyon ritka, meghallgatjuk az új kronológia szerzőjének és alapítójának az előadását, Anatolij Timofejevics Fomenkoét. Az előadásunk kérdésköre szintén egyáltalán nem szokványos. Mindenki hozzászokhatott a legutóbbi években ahhoz, hogy leggyakrabban a hagyományos történelem bírálatáról van szó. A történelem helyreállítása az élesebb vizsgálat tárgyává válik, de leggyakrabban nagyon aktív viták, bírálatok, kétségek tárgyává is válik egyben. Ezért nekem úgy tűnik, hogy nagyon érdekes, nagyon ismert szerző lesz hallani az elsődleges forrás szájából, hogy valószínűleg milyen volt a világtörténelem leginkább kulcsfontosságú pillanatában a helyzet, amikor összeomlott a nagy birodalom. Elvileg a 20. század gazdag birodalmának összeomlásából, például az első világháború eredményeképpen 4 birodalom létezése szűnt meg. A második világháború eredményeképpen végbement az összes gyarmattartó birodalom összeomlása, amely addig a pillanatig létezett. Tehát nézzük meg, a 20. század a legnagyobb szárazföldi gyarmati birodalmak megszűnésének a tanúja volt. De emlékszünk arra, hogy mindezeket az eseményeket a legnagyobb hatású kataklizmák kísérték, például a polgárháború Oroszországban, nagyon viharos események Törökországban, az ifjú törökök idején, a németországi események, stb. De a világtörténelemben van olyan kulcsfontosságú pillanat, amikor egyáltalán megváltozott a világtörténelem fejlődésének az iránya. Teljesen más politikai valóság jelent meg, amelyet ma éppen szokványosan gondolni vélünk, s ami teljesen természetesnek tűnik. Nekünk még elképzelni is nehéz, hogy lehetséges valahogyan máshogyan, nem pedig úgy, ahogyan azt ma látjuk. Ez az ENSZ emblémája kicsivel több mint 200 állammal napjainkban. Valamikor még nem is olyan régen, a második világháború idején valamivel kevesebb volt belőlük, kb. 50 állam. Minden esetre a nyelvek, politikai struktúrák, politikai vezetőség sokszínűsége ma számunkra egyetlen lehetséges létezőnek tűnik. Sőt, a hagyományos történelem már régen hozzászoktatott bennünket ahhoz a gondolathoz, hogy az emberiség szétszabdaltsága, a különböző politikai darabok képében való létezése az egyetlen lehetséges norma, semmilyen más változat definíciószerűen nem lehetséges. Bár ugyanaz a hagyományos történelem van, a legnagyobb méretei alapján a római birodalom, az aranyhordáról, a népek történetében, a legnagyobb birodalomról, a mongol tatár időkben, de lélektanilag nagyon kicsi a korreláció ezekkel a képekkel, és mindezeket többé-kevésbé elvontan fogjuk fel. Valójában azonban az egységes középkori birodalom valóság volt néhány évszázadon keresztül, s rendkívül bonyolult, hihetetlenül véres korszakkal fejeződött be. Úgy tartják, hogy a legvérengzőbb korszak az emberiség történelmében a 20. század a maga 2 világháborúival, de ha összehasonlítjuk a 4 évszázaddal ezelőtti népességet a számosság alapján, a 16. század végén és a 17. század elején, akkor az akkori korszak a vérengzés méretei és az áldozatok száma alapján, amely az új politikai rendszer születése kísérte, valószínűleg sokszorosa volt a 20. századénak. Ez rövid bevezető, szeretném átadni a szót a lektorunknak, Fomenkónak. Kérem. Köszönöm, Andrej Vladimirovics. Én is megköszönöm a hallgatóknak azt, hogy önök eljöttek. Remélem, hogy nem fogják hiába tölteni az idejüket. Először is köszönet a Szféra projektnek és Andrej Vladimirovicsnak, aki megszervezte ezt az előadást. Mi általában nem túl
sokszor szerepelünk, elég ritkán, de hála az erőfeszítéseinknek, a beszélgetéseinknek úgy döntöttük, hogy tényleg szükség van arra, hogy röviden elmeséljük néhány olyan részletet, amelyek általában kimaradnak a fellépéseinkből. Szó lesz erre, még majd többször emlékeztetek, néhány társszerzőről az új kronológiát együtt hoztuk létre Gleb Nosovszkijjal, Kalasnyikovval és Tatjana Nikolajevval Fomenkóval. Ez a 4 szerző ezen szakterület alapvető szakértőjének minősül, sok év óta ténylegesen foglalkoznak vele. A mai előadás nem fog tartalmazni semmilyen bizonyítékot, ez nem valóságos, erre nincs szükség. A bizonyítékokat kifejtettük a könyveinkben, megtekinthetők a weboldalunkon, ajánlom azoknak, akik esetleg korábban még nem keresték fel a chronologia.org. Az első oldalán szerepel az összes könyvünk, szinte valamennyi szöveggel és illusztrációkkal. El lehet olvasni, ott vannak a bizonyítékok, ott vannak a kommentárok. Szintén az első oldalon lehet látni nekünk a címzett bírálatokat és a válaszainkat a bírálatra, a legfrissebb híreinket. Ezért azokat, akik ezek alapján el akar mélyülni a kérdéskörbe, meghívom, keresse fel weboldalunkat. Ma időhiányában nem tudok a bírálatokkal foglalkozni, ezért annak a rövid tankönyvnek a szellemében, amelyet nemrégiben jelentettünk meg, hogy is volt valójában címmel, ez a rövid tankönyv, amelyben elmeséljük a saját változatunkat arról, hogy a valóságban hogyan is ment végbe a régi középkori történelem. Mindazonáltal rövid áttekintéssel kezdenék, amelyben nagyon röviden emlékeztetnék, lehet, hogy ezt nem mindenki emlékszik jól rá a kérdés történetére. A kérdéskör történetére megemlítem az elődöket, nagyon röviden említést teszek a módszerekről, legalábbis azon módszereik elnevezéséről, amelyeket kidolgoztunk. Utána részletesebben mesélek majd a történelem helyreállításáról. Ez az a kérdéskör, melyet a legtöbb bírálat ért. Utána pedig, amint az Andrei Vladimirovics említette, különösen részletesebben megpróbálok mesélni arról, hogy mi is történt a 16. század végén és a 17. század elején, és hogy utána mi történt az évszázadok során a 16. illetve 18. században. A történelem helyreállítása feltétlenül elméleti dolog, ez nem matematika, nem teóriámia. Ezért a következőképpen építem fel az előadásomat a birodalom felbomlásáról. Mesélek majd arról, amit kitöröltek az emlékezetünkből, amint azt ma mi látjuk, a 16. század egyfajta törés. Az a birodalom, amint azt Andrei Vladimirovics mondta, amelyet ismertetünk a műveinkben, eltűnt a színről, új valóság keletkezett helyette. Ez a törés a 17. században ment végbe, és mivel teljesen új világnézet keletkezett, új nézet a régiségről, az jelenről, amint azt mi már jól látjuk, sok mindent kitöröltek az emlékezetünkből. A 18. századi és a 19. századi emberekből, de leginkább a miénkből. Mesélek a kérdéskörről, azaz a címszóval, hogy mi az, amit kitöröltek az emlékezetünkből. Azaz azt, ami volt, s azt, amiről ma nem tudunk. Nos, akkor kezdjük az általános ismertetővel, ami nagyon hasznos lesz. Megmutatok néhány anyaggyűjteményt, amelyek közül néhány nagyon ritka. Kezdjük azzal, hogy honnan ismerjük a történelmünket. A nagy költő József Scaliger, ismert kronológus, aki Petravusszal együtt, aki tanítványa, majd munkatársa volt, létrehozta azt a csontvázat, amelyet mi ma ismerünk a történelemkönyvekből. Ez itt Scalergi professzor, ez a portréja kiegészítésül.
Ez Scaliger sírkamrája, nagy csalódás volt Verónából, nagy sírhely, egész nemzetség. Nagyon sok ember volt, aki Scaliger nemzetségből befolyást gyakorolt a politikára, az akkori korszak életére. Ez fényűző sírhely fennmaradt Verónában, Olaszországban. Ez Petrarch, annak a kronológiának a második szerzője, amelyet mi ma általánosan elfogadottnak tartunk, a legmagától értetődőbbnek. Dionysius Petrarch. Ez a könyve az egyik könyve, rövid kifejtés. Külön azért hoztam, hogy megmutassam ezt az elég ritka tárgyat, amelyen a történelem jelenlegi változata alapul. Íme itt van Petrarch könyvének 3 kötete. Ez az eredeti. 3 kötetből áll. Utána majd idejöhet, aki szeretné a kézbe tartani ezt a könyvet, ritka érzés lesz. Nem minden nap veheti az ember kezébe a történelem mai kronológia változata 3 kötetét. 1-2-3 kötet. Íme itt van Petrarch könyve, az idő elmélete. Első kötetének első oldala. Nagyon eredeti, megmutatom lapozgatva, hogy mekkora munkát öltek a történelem mai változatának alapjába. Íme ez a könyv több száznyi oldal, amelyet számokkal, képekkel, táblázatokkal töltöttek meg, nap-éj egyenlőség számításokkal, a különböző világkorszakok összevetésével, ez latin. Nagyon sok írás van. 2 oszlop, ezekből a kötekből 3 itt van az asztalon. Scaliger analóg kötetét nem hoztam magammal, Petrarch 3 kötetét meg lehet nézni. Kinyitom, hogy itt álljon előttünk, hogy emlékeztessen bennünket arra, hogy honnan ismerjük a jelenlegi történelem alapjait. Mindez a 17. század elején történt. Ez az egyik oldal a katalógusban. Kronológia táblázatok, ez már későbbi változat, a 17. század. Így rajzolták, hogy melyik évben mi történt a világban. Hogyan épül fel a történelem. Rajzolatok, városokat, embereket, időtengelyt, császárokat nagyon részletes stílusban. Látjuk Petrarch műve alapján, hogy mindent milyen részletesen megszerveztek. Hozzáteszem, hogy valószínűleg barátaim vessünk számot azzal, hogyha a jelenlegi hagyományos történelem hatalmas épülete alól kivesszük ezt a 3 kötetet, plusz Scaligerét, akkor kiderül, hogy ennek a történelemnek nincs alapja, az egész a levegőben lóg. Ez nagyon fontos lélektani részlet. Hozzászoktunk ahhoz, hogy a történelmet több száznyi, több ezernyi könyvben írták meg, kéziratokban, krónikákban, vastag könyvekben, stb. Valójában azonban egy kicsit nem így van. Tényleg nagyon sok könyvet adtak ki kézzel írottat, nyomtatottan, de ennélkül a 3 kötet nélkül az egész épület a levegőben lóg. Ez a alap ma elfeledetnek számít, mint egy eltűnt mére lemerült a tenger fenekére, de a jelenlegi történelemváltozat alapja ez a 3 kötet. Utána elkezdődött a bírálat, nem váratott sokat magára. A családnév ismert, a könyveikben többször ismertetik, de Rassila spanyol történész, aki kijelentette, hogy Scaliger és Petrarch változata nem igaz, ráadásul durva mértékben nem igaz. Nem néhány évről volt szó, hanem évtizedekről, sőt évszázadokról. A következő szerző Jean Hardon, ismert francia szerző, a 18. századból néhány kötete van, aki kijelentette, hogy ez a változat nem igaz. Utána Anglia, Edwin Johnson, szintén néhány kötet, rövid ismertető, nagy bírálat Scaliger Petrarch változatáról. Aztán Németország, Robert Bladauf,
aki nagy könyv szerzője, melyben a filológiai alapján bírálatoknak vettette alá Scalergi Petravus kronológiáját, Edwin Johnson meg néhány kötete. Newton az egyik legkiemelkedőbb személyiség Scalergi Petravus kronológiájának a bírálói között. Ismert könyvet írt a Régi Királyságok rövidített kronológiája címmel. Figyelemre méltó történelme van, nem fogom újra elmondani, óvakodott a könyvek kiadásától, szó szerint élete utolsó napjaiban látott napvilágot, ráadásul az akarat ellenére. A könyvet kicsempészték Franciaországba, utána ott megjelentették. Newton a bírálók közül elsőként lépett fel egyértelműen számunkra, matematikusok, fizikusok számára érthető állítással. Kijelentette, hogy a dátumok nem csak hogy egyszerűen nem igazak, hanem javasolta a dátumok bizonyos időben való elcsúsztatását is. Röviden elmondom a következőt. Newton javasolta, hogy Görögország történelmét meg kell emelni valamennyi kormeghatározás kb. 300 évvel. A trójai háborút idejét pedig javasolta eltolni felfelé kb. 1000 évvel. Az ókori Egyiptom történelmét pedig, amely az ő idején már rögzült ezekben a művekben, amelyet időszámításunk előtt sokkal korábbra tettek, a kijelentése alapján át kellett szabni. Az időkülönbség kb. 300 év, s felfelé emelni kb. 1800 évvel. A könyv nagy botránt váltott ki, kivonták a tudományos forgalomban. S szó szerint újra életre keltettük, amikor felfedeztük, hogy ez a könyv a legközvetlenebbül kapcsolódik az új kronológiával kapcsolatos kutatásainkhoz. Újra kiadtunk náluk Oroszországban, ma hozzáférhető az olvasók legszélesebb tábora számára. Aki akarja, megismerkedhet vele. Szintén rajta van a weboldalunkon, íme itt van a címoldal a könyvből, a Régi Királyságok kronológiája. A következő név szintén sok mindenki előtt ismert. A csodálatos orosz enciklopédista Nikolaj Alekszandrovics Mozorov. Nagyon viharos és gazdag az életrajza, főleg azzal ismert fontos számunkra, hogy a Krisztus című alapmű szerzője. Ennek műnek az eredeti elnevezése teljesen más volt. Az emberiség történelme természettudományos szempontból. 7 kötete van, amelyben kíméletlen bírálatnak vettette alá Scalergi Petravus történelem változatát. Kijelentette, hogy benne szereplő dátumokat újra meg kell határozni. Először javasolt természettudományos módszereket, elsődleges a dátumok csillagászati meghatározását, ezért teljes joggal tekinthetjük az ókor kronológiával kapcsolatos tudományos tanítás megalapítójának. Ez a korábbi portréja, illetve későbbi portréja, még későbbi portréja. A neki emelt barokk emlékmű Jaroszlav megyében. Ott hál' Istennek megmaradt a telke, amelyen múzeum van, s abban őrzik az anyagait, archívumait. Onnan sikerült előszednünk a 7. kötetet, nem nagy befejezetlen anyagát az orosz történelemről. Utána a kezdeményezésünkre kiadták, így az ma hozzáférhető mindenki számára, aki kíváncsi rá. Ez az édesapja, ő is Mozorov édesapja, ez pedig édesanyja, ugyancsak az édesanyja művének, a Krisztusnak az első kötete. A könyv a Krisztus nevet a kiadó kezdeményezésére kapta. Az ateizmus áramlatának medrében adták ki. Rávették Mozorovot arra, hogy a műve nevét változtassa meg az ismertebb Krisztusra. Most pedig térjünk vissza a Scalergihez, illetve Petravushoz, ahhoz, hogy mikor keletkezett a történelemváltozat. Önök előtt van az ismert Tridentini zsinatról készült kép a 16. századból. A zsinat több évig tartott. Szétoszlottak, újra összegyűltek és megvitatták a kronológiához közvetlenül kapcsolódó kérdéseket, s a Bibliát, és ezután a zsinat után került forgalomba a Biblia azon kánonja, amely ma ismert a többé-kevésbé külön kérdés. Ez a kánon, amely a 16. században keletkezett, amelyet később alaposan átdolgoztak.
Ugyanitt erős volt Kalergi és Petravus kronológiája. Íme itt van Tiziano egyik képe, amelyen látjuk ezt a zsinatot. Íme még egy másik ábrázolása ennek a trideniti zsinatnak. Itt ugyancsak megvitatták a húsvét kérdéseit, s teljes joggal tarthatjuk úgy, hogy éppen ez a zsinat erősítette meg hivatalosan, s hozta forgalomba valamennyi szintén, és az iskolákban is, a középkori társadalomban, művészetben és műveltségben is a kronológia új változatát. Íme itt vannak azok az emberek, akik ezt csinálták. Szó szerint néhány szó arról, hogy a közfelfogás szerint ma min alapul a Kalergi kronológiába vetett hit. Úgy tartják, hogy a mai tudományos korszakban ezt természettudományos módszerek támasztják alá, például a dendrológia, a C14-es kor meghatározási módszer. Erről mi behatóbb kutatást írtunk, bírálatnak vetettük alá ezeket a módszereket. Nem fogok most erről részletesebben beszélni, de bemutatom azt a térképet, amely ismerté vált a kutatásaink révén. Ezt a térképet dendrológus szakértők állították össze. Ez a térkép azt mutatja, hogy hogyan kísérelték meg összekötni egymással az évgyűrűk szeleteket. Megpróbálták összeilleszteni ezeket, és eltolni lefelé az időségben. Íme ez a mi időnkben van, ez a vázlat a 2000-es években. Az embereket, ezeket az évgyűrűk szeleteket megpróbálták összeilleszteni, és a lehető legmélyebbre elmozdítani az időskálán. Ez a dendrológia térkép a mi korunkból az idősíkján lefelé. Különböző sorok, különböző fafajták, tűlővelőek, fenyők, cédrus, tölgy, stb. Minden fafajtából külön skála készült. Nagy munka, és ma a jelenlegi dendrológia alapjának számít. De nem igaz. Amit itt látnak, fekete és szürke téglalapok vannak. A fekete megbízhatónak, a szürke megbízhatatlannak számít. Egyáltalán nem tömörnek. Látható, az időszámításunk 11-től 12. század környékén valamennyi skála alapján minden fafajtánál kihagyás van. Kihagyás, ismét kihagyás, utána újra következik valami. Milyen alapon helyezték ezeket a szakaszokat az idő tengelyén lefelé, visszafelé, a 10. századnál korábbra, a Kalergi Petravus időrendje alapján, Petravus ezen 3 kötete alapján. Szétszették darabokra, és időben széttolták előre-hátra. A dendrológia skála tehát egyáltalán nem minősül szakadatlannak, így semmiféleképpen sem számíthat bizonyítéknak a Kalergi Petravus kronológia változatához. Beszédes tény, amelyet olyan szakértők kaptak, akik nélkülözték az új kronológiára vonatkozó bármilyen nézetet. Felfedeztük, és bevontuk a tudományos forgalomba, s azóta kellemetlen kérdéskörré vált, amikor a történészek, régészek mégiscsak kénytelenek megindokolni a történelem jelenlegi változatát. Még szó szerint pár szó a C14-es kor meghatározási módszerről. Ez ugyancsak külön kérdéskör, amely nem csak egy, hanem több előadást is megérdemel. Itt mi hivatkozunk a nagy bírálatra, amelyet ezt a kor meghatározási módszert éri. A rövid következtetésként a következő adódik. Ha ilyen elvek szerint kellett volna felépíteni az előadásomat, akkor először közöltem volna a következtetés egészen röviden, s utána azt, hogy hol lehet találni a teljes tárgyalást. A teljes tárgyalás a weboldalunkon található a Történelem alapjai címmel. Ott a következő olvasható. A C14-es kor meghatározási módszer ma sajnos nem szolgál megbízható s hiteles tudományos bizonyítékul, s kb. 1000 év mintákkal összevetve kb. Szintén 1000 évet tesz ki a pontosság. Ez nagyon jól ismert tény, az 1960-as évek kutatásaiban megkezdődött. Első úttörője egy ismert régész volt, aki nagyon éles bírálatnak vetette alá ezt a módszert, s azóta a helyzet csak tovább bonyolódik.
Ma hivatalosan az összes tudományos könyvben csak feltételes, viszonylagos C14-es kor meghatározásokról van szó, amelyek nem tarthatnak igényt a teljességre. Ennek a módszernek a gyakorlati alkalmazásáról Milaszcsics sajnos nagy látnoki tehetséggel felfedezte, hogy azok a laboratóriumok, amelyek a mintákat kaptak a régészektől, nagyjából ugyanazokat a dátumokat kapják a mintáknál, és a radiofizikusok csak arra szorítkoznak, hogy a keletkező C14-es kor meghatározási időpontok spektrumából csak azokat a dátumokat válogassák ki, amelyek többé-kevésbé jól beilleszkednek az elfogadott Skalergi változatba. Milaszcsics keresetet adott be a bíróságnak, hogy a laboratóriumok tegyék közzé az összes kormeghatározási eredményüket, arra hivatkozva, hogy óriási szórás van a kormeghatározásokban. A bíróság elrendelte, hogy a németországi laboratórium hozza nyilvánosságra ezeket a dátumokat. Nagy megrázkódtatás volt, kiderült, hogy tényleg óriási szórásos. Ismétlem, hogy kb. 1000 éves mintákkal összevetve kb. Szintén 1000 évet tesz ki a pontosság. És tévedési lehetőség. A közzétételt leállították. S önök előtt van ez a ékes példa, a torinói lepel. A képernyőn van. Mint tartják, Krisztus testének lenyomata. Torinóban őrzik a keresztény egyház legnagyobb ereklyéje. Amint azt önök tudják, ez az erekje szövet C14-es vizsgálatnak vetették alá több laboratóriumban, amelynek kiléte ismeretlen volt egymás előtt. Ez fényes példája annak, hogy hogyan kellett volna lefolytatni a C14-es kormeghatározást. Nem úgy kell csinálni, hogy ugyanabban a laboratóriumban folytatják le, és csak olyan dátumot közölnek, amely kényelmes a történészek régészeknek, hanem a dátumok teljes spektrumát. Itt több volt a laboratóriumokból, és a tárgy érzékeny volt. Ezért a tudományos publikációban hivatkozhatunk rájuk a könyveinkben is. A kormeghatározás nagyon alaposan végezték, nagy idő, eszköz és erőfeszítés ráfordítással, s az eredmény megrázó volt. A lepel kormeghatározása, amint azt önök tudják, valamennyi laboratóriumban az időszámításunk 12-től 17. századi intervallumába esik. Nagy felzúdulás volt, vitatják a kormeghatározást. Egyesek azt mondják, hogy hamisítvány, más azt mondja, hogy a középkorban rajzolta rá valaki. Megint mások azt mondják, hogy rossz a C14-es kormeghatározás. Ezért ad ilyen nagy szórást. A szemszögükből a mintát valóban nagyon alaposan vizsgálták meg, s az eredmény jó. A lepel eredeti, s véleményünk szerint a időszámításunk 12. századából való. A leplen emberarc van. Ez még néhány fénykép változat. Ezzel befejeztem a C14-es kor meghatározással kapcsolatos nehézségek rövid ismertetését. Csak hogy a hallgatók ne gondolják, hogy ez a módszer Petrov-Skalergi 3 kötetébe foglalt történelem változatától független eredményeket ad. Most pedig ugorjunk egy nagyot az időbe, s röviden rátérjünk a kutatásainkra. Nos, teljesen külön kérdéskör. Tulajdonképpen szó szerint innen kezdődtek az új kronológiával kapcsolatos kutatások. Ez az én régi munkám 1973-ban kezdődött. Közzétették a híres figyelemre méltó amerikai-angol asztrofizikus Robert Newton írását. Nagyon kiemelkedő és csodálatos tudós volt a NASA rendszerében. Helymeghatározási rendszerek létrehozásával foglalkozott katonai célokra, a világűr rakéták, repülőgépek, tengeralattjárók vonatkozásában. Ehhez szükség volt a hold mozgásának a vizsgálatára, amihez pedig szükség van a rögpályák kiigazításához. Newton meghatározta a feladatot tanulmányozni a hold mozgásának a felgyorsulását a múltban. Nos, a RAZ egyfajta szöget ábrázol, mely úgy hívnak, hogy elongáció. Mondjuk a nap, a föld, s a hold, a földről a holdra nézünk, a földről a napra nézünk.
Ez a szög az elongáció, adott esetben a hold elongációja, ez pedig analóg módon a Vénusz elongációja. Ez a szög az idő függvénye, az idő múlásával ennek a nagysága változik. És érdekes a második változó, ami nem más, mint a hold gyorsulása. Robert Newton kutatta a kérdést és a hold gyorsulását a múltban. Grafikont rajzolt, amely a nap és a holdfogyatkozás elemzésén alapult, a legutóbbi 200 évben az asztrofizikus elemzésén alapul, a modern teleszkópos segítségével végzett megfigyeléseiken. Íme, ez a hold gyorsulásának Newton által kiszámított grafikonja. Nagy megrázkódtatás okozott a csillagászok s az asztrofizikus tudományos közegében. Amint azt látják, a grafikon a gyorsulás a mi időkben nem nagy, ezért ezen az értéken mozog. Ez a nagyság nem nagy, a hold mindegy kicsit gyorsul. A 10. század körül kicsit korábban nagyságrendbeli ugrás van, utána pedig zűrzavar van az adatokban. Az ugrás semmiféleképpen sem következik Newton gravitációs törvényéből, a csillagászok égitestek mozgására alkotott mai felfogásában. Nagy vita keletkezett, nagy konferenciát rendeztek Londonba, amelyet csak ennek a kérdésnek szenteltek, hogy megmagyarázzák a hold gyorsulásában bekövetkezett ugrást, amelyet Robert Newton fedezett fel. A szakértők semmilyen következtetésre nem jutottak, s ennek eredményeképpen Robert Newton kijelentette, ez az ugrás következtetésképpen rejtélyes erők megnyilvánulása a Föld-Hold rendszerében, melyről azt mondta, hogy semmilyen más módon nem nyilvánul meg. A kérdés ennyiben maradt. A kérdés a levegőben lógott. Mindenki tudta, hogy rejtélyes erőket be lehet persze vonni, de ez a magyarázat nem túl jó, s ez a mű hozzám került. Ez a dolog felkeltette az érdeklődésemet, s a figyelmet fordítottam arra, hogy Robert Newton kutatásaiban mindent pontosan csinálta. Valamennyi számítás kifogástalanul profi módon végezte. Egy dolgot azonban nem ellenőrzött, a fogyatkozások időpont meghatározásait, amelyek szemmel láthatóan számítás alapját képezik. Ezek azok a dátumok, ezek azok a pontok, amelyeket Newton jelölt be. Természetesen vette a táblázatokat a történelmi forrásokból, vagyis ebből a 3 kötetből, és beírta az értékeket. Fomenko az asztalra mutat. Ebben az időben már hallottam egy s más Nikolaj Alekszandrovics Mozorov munkásságáról, kikértem a műveit, és kiderült, hogy Mozorov csillagászati módszere segítségével újra meghatározta a fogyatkozások időpontjait. A legismertebb és a legvitatottabb közülük az interneten is, a bírálók körében is a Thukydides úgynevezett triásza, amelyben a Peloponnésoszi háború leírása van, s tartalmaz 3 holdfogyatkozást, 2 napfogyatkozást s 1 holdfogyatkozást, íme a töredék művéből, s az első, második, harmadik töredék. Meglehetősen részletes leírás a fogyatkozás 12 feltétellel, amely kiolvasható a szövegből, s az az időpont meghatározás, amely a jelenlegi történelmi tankönyvekben szerepel. Még a 13. században csinálták. Ez az időszámításunk előtt -5. században Mozorov felfigyelt arra, hogy ebben a feladat megoldásban durva hiba van. Az égitest fogyatkozását Thukydides teljesként írta le, míg ebben a megoldásban részlegesként szerepel. Nyilvánvalóan nem tudtak kilépni abból, hogy az időkeretből, amelyet a Szekergyi féle kronológia előre meghatározott. Ezért a táblázatban tudatosan hibás megoldást vetettek be durva hibával. Mozorov elvégezte az időpontok újbóli meghatározását, váratlanul pontos megoldást fedezett fel. Ez a kép ábrázolja valamennyi feltétel, mely Thukydides szövegéből következik, eszményi. Így a triász a időszámításunk 13. századában volt.
Én ezt a kérdést újra elemeztem. Van még egy megoldása, ezután igaz minőségben gyengébb. Van még egy harmadik megoldás is. Kicsivel rosszabb, mint ez a megoldás. Ott nem valamennyi mai számítógépes program mutatja ki az egyik égitest fogyatkozást teljesként. Ez sajátságos, érthető, hogy Morozorov megoldása a legjobb. Időszámításunk 13. század. Következik az a tény, amely arra készített, hogy visszatérjek Newton kutatásaihoz, utána a következőt csináltuk. A számításaidat felhasználtam, de nem a tankönyvben megadott időpontokhoz rendeltem hozzá, hanem az új dátumokhoz, amelyeket Mozorov műveiből vettem, s újra kiszámítottam. Alul látható az a grafikon, amely így keletkezett újonnan. Minőségileg teljesen más jellegű. Egy része időszámításunk 10. századától jobbra nem változott meg. A gyorsulás szinte közelít a nullához. A időszámításunk 10. századtól korábban pedig nem voltak megfigyelések. Ebben a grafikonban semmilyen ugrás sincsen, így teljes egészében megoldódik az égitestek mozgásának egyik problematikája. De ebben felmerül a második számú kérdés. Ha az égitestek fogyatkozásának időpont meghatározásai eltolódnak fölfelé adott esetben, ez kb. 1800 év. Akkor az a csillagászati feladatot megoldja ugyan, de kérdés vet fel a kronológia alapjaival kapcsolatban. Nos, ez az egyik kérdéskör röviden arról, hogy mi történik akkor, amikor a csillagászati módszer felváltja a történelmi források kérdésköre minden előzetes korlátozás nélkül az eredmények vonatkozásában. Amikor megoldjuk a problémát az idő tengelyén, és nem fogadjuk el azt a durva megoldást, amelyet korábban javasoltak, s amely időpontokban a történészek, illetve a csillagászok az égitestek fogyatkozását látni szerették volna. S még egy példa arról, hogy a csillagászat hogyan teszi fel a kérdést Scaleggi Petrarch kronológiával kapcsolatban. Ez Egyiptom. Ez egyedülálló nagyon ritka ábrázolás, amelyet művészek készítettek, akik Napóleon nyomán mentek be Egyiptomba, amikor Napóleon s az európaiak hadereje betört Egyiptomba, s legyőzte a mameulok hadseregét vérengző háború eredményeképpen. A művészek utána mentek, s lerajzolták Egyiptom emlékműveit, nagyon nagy kötet, amely fontos, amint az kiderült, nem csak a művészettörténészek szempontjából, hanem az új kronológia szemszögéből is. Egyedülálló ábrázolásokat tartalmaz, amelyeket ezek az emberek készítettek Egyiptomban. Íme a híres Dendrai körződőákus, amely helység nagyváros Egyiptomban. A háttérben a templom van, íme Napóleon művészének teljes kibontású rajzában. Ez ahogyan kívülről kinéz. A templom nagyon nagy, nagyok a méretei, ez mai fénykép, s végül a fennmaradt mind a mai napig többé-kevésbé jó kinézetben. Rálátás északkeletről, íme itt pedig légi felvétel van. Közepén templom van, fal veszi körül. Az építmény nagyon hasonlóan épült, mint a mai kolostorokhoz, akárcsak nálunk Oroszországban, illetve sok kolostor Európában is. Pipa jelzi magát a templomot, íme a templom itt középet. Miért érdekes nekünk ez a templom? Azok az európaiak, akik Napóleonnal együtt vonultak be, két kőábrázolás van, két kőreliéf. Az úgynevezett denderai körzodiákus és az úgynevezett denderai hosszú zodiákus. Önök előtt Napóleon művészeinek rajzmásolata van a körzodiákusról. Az ábrázolás néhány méter átmérőjű, sok alak van, amit azt a művészek lerajzolták, ez igaz. Ezek a zodiákus ábrázolásai a zodiákus csillagzati bolygók és az utazók képekben, akik ebben a zodiákusban haladnak. Ez
Ennek a zodiákusnak a fényképe a Louvre-ból. Még abban az időben elszállították Egyiptomból a Louvre-ba, ott külön terem van, ahol ezt a zodiákust meg lehet tekinteni. Ez az eredeti töredéke, még egy másik töredék. Mellesleg éppen ez a terület, amely a Vénusz s a Holdot ábrázolja. Ez pedig a hosszú zodiákus a Denderai templom mennyezetén külön termében. Ez az óriási építmény. A mennyezeten hatalmas ábrázolás van. A reliefet kifestették, a festék többé-kevésbé máig megmaradt, de az egyik helyen nagyon megsérült. Ezt már Napóleon után van megőrződtek, a Napóleon hadjáratai után. Ez ábrázolás lánc, ahol az egyik ábrázolás a másik alá van elhelyezve. A mennyezeten ki vannak húzva egymás után. Nagyon könnyű felismerni, egyébként még a 19. században felfedezték, hogy itt a templom mennyezetén és a zodiákusban különböző csillagzatok vannak. Ez Dürer térképe. A zodiákus csillagzatainak összehasonlítása azokkal a csillagzatokkal, amelyek a Denderai zodiákusban vannak. Kitűnően felismerhető, hogy egy s ugyanaz a jelképrendszer európai és ókori egyiptomi egyben. Maga a templom kor meghatározását nagyon régire teszik. Először sok évezreddel időszámítások előtt, majd a kor meghatározását elkezdett csúsztatni fölfelé. A történészek és régészek megállapodtak, ennek a templomnak és ábrázolásának a kor meghatározásában időszámításunk első százada környékén. Ennek a zodiákusnak a Dürer térképének az összevetéséből kiderül, hogy ez ténylegesen zodiákus, s a csillagászok megértették, hogy idejét meg lehet változtatni. A zsenialitás abban rejlik, hogy ha az ember időpontot akar megfesteni, akkor elég egyszerű. Fel kell nézni az égre, és az égen óriási csillagászati óra látható, a zodiákus, amelyen a bolygók mozognak. A tudósok megértették, hogy minden bolygónak van saját megtestesülése. Ezek a szakaszok nem összemérhetőek, s ha az ember rögzíti a bolygók elhelyezkedését a zodiákusban, akkor időpontot rögzít. Tökéletesen helyes felismerés és rengeteg ábrázoláson szerepelt Európában, Egyiptomban később. Ez az illusztráció a bolygók elhelyezkedése a zodiákuson. Ma jól ismert a bolygók mozgása, ki lehet számítani a múltbeli elhelyezkedésüket, és meg lehet találni azt az időt, amikor az égen az a kép keletkezett, amely például a Denderai templom zodiákusán van a kör, illetve hosszú zodiákuson. Ezeket a kor meghatározásokat elvégeztük, ezt a munkát Mozorov kezdte el, amint az később érthetővé vált a korábbi munkák után, nagyon sok időt fordítottunk, s erőfeszítésünk tettünk két zodiákus elemzésére. Hibázott, s a végső eredményt mi kaptuk meg a kutatásainkban az általunk kidolgozott programok segítségével. Egyébként ki van téve a chronologia.org weboldalunkon is, aki akarja, ezt felhasználva, se két zodiákus ábrázolásait kézbevéve ellenőrizni tudja eredményeinket. Az eredmény a következő, a megoldás egyértelmű. Jut is eszembe pár szó. Meg kell érteni, hogyha fejből készítenénk ilyen régi képeket, akkor nem lenne megoldás. Az a tény, hogy van megoldás, s ez mindjárt pontos, bizonyítja azt, hogy ez nem csak művész képzelete, hanem ez a valódi óra, amelyet a templom faláról rajzoltak fel kőbevésve. Érthető, hogy nehéz a reliefek egyenletes kivésése, a képzelet kedvéért kicsit furcsa is lenne. Más dolog, amikor az emberek dátumot írnak fel. Ez igazolja az időt s a pénzt, ami elment erre. És igazolva van, hogy ez a templom bizonyos időpontot kapott, amely hál' Istennek egészen napjaikig fennmaradt. Nos, a két dátum a következő időszámításunk 1165,
a hosszú zodiákus esetében, és 1175 a körzodiákus esetében. Ez a időszámításunk 16. százada. Különbség a két kor meghatározásban megtekinthető a mai történelemkönyvekben, több száz évet tesz ki. Erről röviden mondok néhány szót. Az elmúlt években nagyon sok anyagot dolgoztunk fel a zodiákusok ábrázolásával és a rajta lévő bolygókéval. A mai napig több mint 50 ilyen ábrázolást fedeztünk fel, közülük ismert volt a Denderai zodiákuséhoz hasonló. Valamennyit feldolgoztuk, valamennyi kor meghatározását elvégeztük, és közlöm a rövid összefoglalóját. Az állítólag nagyon régi ábrázolás összes kor meghatározása egyáltalán nem oda került, ahova a Scalargi Petravus kronológiája alapján kellene behelyezni, hanem a időszámításunk 11 és felfelé egészen a 18. század közötti intervallumba esik bele. Sőt, néhány egészen a időszámításunk 19. századába. Éppen ezeknek a példáknak a száma elérte kb. 50-et, és beleillik az új kronológia alapzatába. Egyfajta csontváz. Szögek, amelyeket bele lehet verni az idő tengelyébe, és rá lehet függeszteni az összes többi eseményt, a császárokat, királyokat, háborúkat, birodalmakat. Ezért a helyes kronológia létrehozásához nagyon fontosak azok a dátumok, amelyek következnek a zodiákusokból. Szó szerint néhány szó más módszerekről. Kb. 7 módszer dolgoztunk ki. Ez az egyik közülük úgy hívják, hogy a maximum korrelációjának a módszere. Azokban a krónikákban, amelyek fennmaradtak a napjainkig, általában az anyag évenkénti megoszlása van meg, hogy minden egyes évben mi történt, meg lehet mérni ezekkel a közlésekkel a méretét, íme itt a grafikon a méret függvényében. Ha összehasonlítsuk ezeket a grafikonokat, akkor megállapítható, hogy a következő természetes és nagyon egyszerű elv teljesül. Nevezetesen, ha két krónikaíró ugyanazt a korszakot összefüggésbe hozza, még akkor is, ha ezt a két korszak teljesen máshol van is, a méret és a két krónika függvényében ugyanott lesznek a fontos pontok. Ha szó szerint két krónika méret függvényében ábrázoljuk, a szövegmennyiség, amely az adott krónikában T év, Y, és ugyanebben évben Y tesz ki, és amikor a krónikások ugyanarról a korszakról mesélnek, amint látjuk, ez a grafikon elméleti, a csúcspontok ugyanazokban a korszakokban következnek be. Második része a változásnak, amelyeket elvégeztünk, ha két krónika egymástól független, akkor a mértékfüggvényük semmiféleképpen sem hasonlít egymásra. A maximumok eltérő pontokban vannak, semmilyen értelmes korreláció nincs. Talál az ember valamilyen krónikát, s el akarja végezni a kor meghatározását. Hasonlítsa össze a maximumjait azon krónikák maximumaival, amelyek időpontja ismertek. És ha sikerül találni olyan krónikát, amelyeknek a jó korrelációja, akkor következetesebképpen sikerül elvégezni az önök által talált krónika kor meghatározását. A második epimémia a következő módszer. Most meg lehet kísérelni, felfedezni az elsődleges források a krónika szövege alapján. Összefüggő szöveg ugyanarról a korszakról mesél. Összehasonlítják a grafikonokat, s ha van közöttük korreláció, akkor az amellett az év mellett szól, hogy a két krónika valójában ugyanarról az időről mesél, vagyis egymással összefüggenek. Ha nem sikerült korrelációt találni, akkor egymástól függetlenek. A statisztikán alapulnak, nagyon nagy terjedelmű anyag feldolgozására támaszkodnak. Mutatok néhány egyszerű példát. Két orosz krónika, a Szuszpasztil és a Nikoforovi
Itt nincs semmi megdöbbentő, ugyanarról a korszakról mesélnek. A méretfüggvényükön kitűnően látható a korrelációjuk, s a maximumok ugyanazokban a években vannak. A maximumok oka lehet különböző, attól függenek, hogy mekkora a krónika mérete. Itt nem az okok a fontosak, hanem az, hogy mekkora a maximumok értéke, hanem az, hogy hol helyezkednek el az idő tengelyén, s ennyi. Íme egy másik példa, az elmúlt idők költeménye. A korreláció nem szemmel látható, ha bár van. A statisztikai módszer felszínre hozza, hogy ezeknek a maximumoknak a korrelációja ebben a sokkal gazdagabb szövegben nagyon közel van ezekben a kevésbé gazdag szövegekhez. Ez szemmel kevésbé látható, de ennek az anyagnak a feldolgozásakor és a koeficiensek kiszámításakor az egymástól való függőségük érzékelhető. Ebben nincs semmi megdöbbentő. A 9. század végétől a 12. század eleje közötti intervallum eseményeit írták le. Még egy példa, szintén két orosz szöveg, a Divini Krónika teljes változata és a rövidebb redakciója, látható, hogy nagyon jól korrelációjai vannak. S itt már teljesen másfajtájú példák következnek. Miután a módszer hiteles anyagokon próbáltuk ki, az orosz történelem vonatkozásában mutattam néhány példát, ma már néhány tucat ki van dolgozva, és amikor megértjük, hogy ezek a módszerek jól működnek, gondoltuk magunkban, hogy ismert anyagokon ki is próbáljuk. Sokkal korábbi korszakokra vonatkozó szövegek feldolgozásakor is alkalmaztuk ezeket a módszereket. S váratlanul egymással összefüggésben lévő szövegeket fedeztünk fel, olyan szövegeket, amelyről korábban azt gondoltuk, hogy teljesen eltérő korszakokra vonatkoztak. Most pedig kiderült a koeficient kiszámításakor, kiderült, hogy egymással összefüggenek. Fényes példa, Livius antik szerző felül viszonylag szegény szöveg van, alul pedig Ferdinand Georgivius híres 19. századi történész szövege, aki több kötetet írt Róma történelméből. Két szerző, aki Róma történelméről mesél, az egyik Livius, aki Róma antik történelméről ír, másik Gregorius, középkori szerző. Megtaláltuk a mértékfüggvényüket, feldolgoztuk, s elvégeztük az összehasonlításokat. Megmutatom, hogy a függvények hova vezetnek. Szemmel lehet, hogy nem jól látható, de akárcsak az orosz szövegek esetében az egyenes vonalak összekötik a maximum pontokat, és bizonyítják, hogy ez a két méretfüggvény egymással összefüggésben van, ugyanúgy, mint ahogy a néhány orosz szövegpár esetében is kimutattuk. Még egy másik példa, ugyanígy Titus Livius, alul pedig Antik Róma méretfüggvénye, amelyet Titus Livius néhány kötete alapján dolgoztunk ki. Fenn analóg mértékfüggvény, melyet Baronius alapján dolgoztunk ki. Ez a szöveg a középkori Róma történelméről mesél. Ez alapján bemutatom, hogy mit dolgoztunk fel, hogy milyen lokális maximumok vannak, hogy hogyan illeszkednek egymáshoz ebben az idővallumban. Ugyancsak furcsa korreláció nyilvánul meg az antik forrás és a középkori forrás között. Ez viszonylag durva vázlat. Nos, tehát még egy példa. Még egy módszer példaképpen. Ez a királyi dinasztiák uralkodásának az összehasonlítása, analóg ötlet. Az egymástól összefüggő és össze nem függő dinasztiák keresése. Legfontosabb jellemzőjük a császárok, királyok uralkodásának a hossza. Íme egy grafikon, amely mutatja, hogy hány évig uralkodtak. Így keletkezik a két grafikon
fogazatos össze lehet hasonlítani ezeket a grafikonokat. Meglehetősen hasonlítanak, akárcsak az előző esetben. Nagyon érdekes és szemmel egyáltalán nem látható paramétereket fedeztünk fel, amely bizonyítja ezen dinasztiák egymással való összefüggését, illetve egymástól való függetlenségét. Itt meg kell mondani, hogy mondjuk, amikor folyik a vita ennek a módszernek a kapcsán az interneten, az irodalomban, akkor az uralkodás hosszának az összehasonlítására részben egyszerű koeficienseket javasolnak a valószínűség számításhoz hasonlóan. Valójában ez hiba, mivel mielőtt bármit is összehasonlítanánk, fel kell fedezni ekkora közelségfokokat a paraméterek alapján, amely megbízhatóan megkülönböztetni az egymással összefüggésben lévő és nem lévő dinasztiapárokat. Miben van a nehézség? Teljesen más szakterületről hozok fel példát. Ma nagy igyekezet irányul a szerzői invariánsok keresésére, azaz annak kiderítésére, hogy kinek a regényét írta át, ki lopott mástól novellát, egy verset. Ebből a célból keresik a szerzői invariánsokat, vagyis azokat a paramétereket, amelyet egy szerzőn belül többé-kevésbé állandóak, és más szerzői csoportok esetében különbözőek. 3 paramétert lehet felfedezni. Az egyik ilyen paraméter, mint találunk a munkánk során, a segédszavak általagos százaléka. Ma analóg paramétert találtak a marsi folyamatokról. Ahhoz, hogy összehasonlítsunk valamit, választ kell találni a következő kérdésre. Ki a szerző, s ki nem? Először meg kell találni azt a paramétert, amely lehetővé teszi, hogy határozottan megkülönböztethessünk az egymással összefüggésben lévő szövegeket az egymással független szövegektől. Ez nem könnyű munka. A skálán látható, hogy ez a paraméter nem különbözik. Ugyanaz van itt is, a dinasztiák feldolgozásakor. Meg kell keresni azt a paramétert, amely határozottan megkülönbözteti az egymással összefüggésben lévő dinasztiapárokat az egymástól független dinasztiapároktól. Sikerült ilyen paramétereket találni a 17. századtól a jelenlegi korszakig tartó megbízható anyagokon, nagyon jól igazolhatónak voltak. Nagyon sok dinasztiát vontunk be, találtuk olyan paramétereket, amelyek jól közelítenek egymással összefüggő dinasztiapárokat, s számosságban nagyon jól elkülönítik az egymástól független dinasztiapárokat. Ezen az alapon alkalmaztuk ezeket a paramétereket olyan dinasztiákra, amelyeket hagyományosan a 16. század határán túlra sorolnak be, mégpedig korábbi korszakokba. Váratlanul sok egymással összefüggésben lévő dinasztiapárt fedeztünk fel, amelyek ma tökéletesen különbözőnek számítanak minden értelemben, s már is grafikon sorozatot mutatok, amelyek mutatják, hogy tulajdonképpen mely dinasztiapárokról derül ki, hogy közel vannak egymáshoz, az egymással összefüggésben lévő és az egymástól független dinasztiapárokat kimutató módszerünk szemszögéből. Ezen a grafikon a dinasztiapárt látható a római birodalomból. S ugyanez az információ, amelyet a jobb áttekinthetőség kedvéért az idő tengelyén ábrázolunk. Látható, hogy az egybeesés nem betű szerinti, de az egyik dinasztiát összébb nyomták, a másikat széjjebb húzták. Minden esetre számítások azt mutatják, hogy a korreláció nagyon éles, és bizonyítja, hogy önök előtt egymással összefüggésben lévő dinasztiapár van. S így tovább már nem fogok részletesen külön-külön beszélni ezen dinasztiapárok tagjairól. Íme itt pedig Bibliából kinyert információ található. Ez az Izraeli Királyság dinasztiájának az összehasonlítása a római birodalom egyik dinasztiájával. Sokkal jobb a korreláció. A Júdeai Királyság a Bibliából és a kelet-római birodalom.
Analóg módon korrelációt sikerült felfedezni két római püspökség történelmében. Bal oldalt az első római püspökség, jobb oldalt a második töredék, a második római püspökség. Továbbá a karolingok és a harmadik római birodalom. Ugyanaz az információ van tárolva az idő tengelyén, ahol jól látható, hogy hova került a krónikások hibájából az uralkodások hossza az idő tengelyén, de ez nem rontja a korrelációt közöttük. Még egy fényes példa, ez a római birodalom a 10-től 13. század között, jobb oldalt pedig a római birodalom a 6-től 13. század között. Az információ az idő tengelyén látható, hogy vannak bizonyos szakadások is, sőt itt az elején tévedés is volt, hogy milyen sorrendben kell következzenek. Először ezt, majd ezt, Henrik itt pedig fordítva van. Viszont pedig az összes többi uralkodásihoz nagyon jól korrelál egymással. Ez az információ azt mutatja, hogy a krónikákban néha még az uralkodók sorrendjét is cserélje előfordult. Még egy példa, a német-római birodalom a 10-től 13. században és a Habsburg birodalom a 13. századtól. Az információ ismét az idő tengelyén van szemléltetés kedvéért. Még egy példa, a Szent Római Birodalom Olaszországban és a 10. századtól és a Antik Birodalom Róma történelme Pompejtól kezdődik. Ugyanez az információ ismét az idő tengelyén van. Jól látható, hogy az alul az uralkodó dinasztia kicsit össze van nyomva, felül pedig duplikátum szét van húzva, de amint a számítások igazolják, a korreláció itt nagyon jó. Ezek a százalékos eltérések nagyon kicsik, ezek a dinasztiák nagyon közel vannak egymáshoz. Még egy dinasztia, a német-római birodalom a 10-től 13. században és a Júdeai királyság a Bibliában. Ugyanez az információ ismét az idő tengelyén, még egy példa. Az izraeli királyság korrelációja a római birodalommal a 10-től 12. században. Ugyanez az információ ismét az idő tengelyén a nagyobb szemléletesség kedvéért nagyon fontos párhuzam. Bal oldalt az orosz Horda birodalom kányai és uralkodói, jobb oldalt pedig a Habsburgok. Ugyanabban az időszakban, itt nincs időcsúsztatás. Ez egy is ugyanazon a korszak, de teljesen eltérő uralkodói dinasztiák, mint ezt korábban tartották. Bal oldalt ismétlem az orosz Horda birodalom kányai és uralkodói vannak, jobb oldalt pedig a Habsburg birodalomé. Állítólag tisztán nyugat-európai, bécsi, illetve prágai székhellyel, ugyanez az információ nagyobb szemléletesség kedvéért az idő tengelyén. Ez szintén érdekes kérdéskör, baloldal középen a Szent Római Birodalom, jó korreláció, jobb oldal pedig a Júdeai királysága a Bibliából. Még egy korreláció Bizánc történelméből az úgynevezett első bizánci birodalom és a második bizánci birodalom, a harmadik bizánci birodalom és a második bizánci birodalommal szintén nagyon jól korreláció. A nagyobb szemléletesség kedvéért az idő tengelyén vannak bemutatva. Ugyancsak. Ezt az időcsúsztatást az orosz történelemben fedeztük fel. Fenn és alul két uralkodói sor van az orosz történelemből. Az időcsúsztatás mintegy 400 éves. Elég jó a korreláció. Ez az időcsúsztatás a következő korszakban. Ugyanez a 400 éves időcsúsztatás az orosz történelemben már szerepelt az egyik grafikonban. A történelmünk a szakadástól Fjodor Ivanovicsig a 17. század elején, alul pedig a régi orosz történelem az elején Svatoszláv egészen Bogoljubszkijig. Még egy párhuzam, innen új információt lehet kinyerni arról, hogy valójában mi is történt.
felül a német Szent Római Birodalom, alul pedig a Bibliai Királyság és Titus Livius királysága. Elég jó a korreláció, itt az időcsúsztatás 1800 év. Egyébként sikerült megtalálni azt az időcsúsztatást, amelyet Newton fedezett fel teljesen más megfontolásból. S még néhány szó a kérdés kapcsán. Felsorolom a szakértőket. Newton, Hardouin, Edwin Johnson, Mozorov nyilvánvalóan nem tudták az elődjeik munkásságáról. Newtonnal nincs hivatkozás mondjuk, de Silla munkájára, Mozorov műveiben nincs hivatkozás Newton munkásságára. Ezek a könyvek kikerültek a forgalomból, de aztán amikor összegyűjtöttük mindezeket az anyagokat, akkor érthetővé vált, hogy mindezek a művek egy irányba mutatnak. Az elgondolásuk helyes volt. Ezek az emberek megértették, hogy az időcsúsztatást felfelé kell megvalósítani, de Newton felfedezte az 1800-as éves időcsúsztatást is. Ő az égis testekkel fogyatkozásokkal kapcsolatos számításokra hagyatkozott. Adott esetben mi a statisztikára támaszkodunk, a szövegek feldolgozására. Az időcsúsztatás ugyanaz 1800 évvel felfelé. A művek azt mutatják, hogy a munka egy is ugyanazon helyes irányba folyt. Analóg párhuzam Görögország történelmében, itt már nem fogom kommentálni. Szintén nagyon fontos párhuzam Anglia történelmében és Róma történelmében. Felül a középkori Róma, alul Anglia történelme, és íme a láncemek, amelyek egymással össze vannak kötve, a római birodalom uralkodói és Anglia hagyományosnak tartott királyai. Ugyanezen a párhuzamon az idő tengelyén 3 darab igazi párhuzam szétnyúlik az időben néhány évszázadra. Ez már önmagában is megdöbbentően mutatja, hogy ez a tény rejlik a hibás kronológia mélyén. Ezeket kihagyjuk, hogy nem csúszson előadás. Mit csináltunk ezután? A következőt csináltuk. Mindezt az információt megfogalmaztuk nagy vázlat képében, globális kronológia térkép címmel. Láthatják, hogy annyira sok információ, hogy fejben tartani is valahogyan rendszerezni lehetetlen. Több száz ezernyi dátum, név, időcsúsztatások különböző időtávon, több is van belőlük. Van 1800 éves, 300 éves és 1000 éves időcsúsztatás is. Ezért ahhoz, hogy rendszerezzük ezt az óriási méretű anyagot, a következőt csináltuk. Az időtengelyen ábrázoltuk az összes információt a dinasztiákról, háborúkról, személyiségekről, uralkodóról, a -2000-től a 18. századig tartó időintervallumban. Íme az elv. Minden uralkodót szakasz jelöl, fekete vastag vonal, az uralkodás kezdetétől az uralkodás végéig, s ez szemmel látható az idő tengelyére helyezve, hogy ki volt a társuralkodó, ki uralkodott, ki után és ki később, ki korábban, s így egyidőleg be lehet mutatni az egyház történetét és a világ történelmét, a katonai történelmet. Ezt elvégeztük. Azt, amit elkészítettünk, úgy hívják, hogy globális kronológiai térkép. Felül 2 sor, ez a sor itt, meg ez a sor itt, íme. Ez itt Petravus tankönyve. A tankönyv az idő tengelyén van ábrázolva. Itt vannak jelölve, ismétlem, a birodalmak, uralkodók, háborúk, kulturális, tudományos szereplők, s ugyanolyan betűkkel, például R betűvel, K betűvel vannak jelölve a duplikátumok. Ezeket módszereket segítségével fedeztük fel. Meglehetősen bonyolult térkép adódik. Ez a világi tankönyv, felül pedig a Biblia van bemutatva, amelyet szintén ugyanazon elv szerint dolgoztunk fel.
A tevékenységünk legfőbb formális és ellenőrzött eredménye, amelyet bárki, aki csak akarja, megfelelő időráfordítással le tud ellenőrizni. Megdöbbentő tény, hogy kiderült, hogy ez a hosszú tankönyv nagyon egyszerű folyamat révén adódott. Hiba történt. Íme, itt van a krónika, az eredeti krónika, amely rövid, jelentősen rövidebb, mint Scalergi Petravus tankönyve. Utána ebből a 3 duplikátumot csináltak. 3 példát, amelyek majd nem működtek. Ezt a krónikát utána időben visszatolták kb. 330 évvel az eredetihez képest. Utána vettek még egy példát, íme, itt van. Nagyjából ugyanaz, időben visszafelé csúsztatták, mindegy 1000 évvel. Utána ezt is alapul vették, időben ezt is visszafelé csúsztatták 1800 évvel. Ez az időcsúsztatás, amelyet Newton vett észre először. Ezt a 4 krónikát, az elsőt, második, a harmadikat és negyediket egymásra helyezték, és összevarták egyetlen hosszú krónikává. Így adódott a hosszú tankönyv, amelyet a 17. századtól az időszámítások előtti távoli évszázadokig húzódik. Ez itt a jelenlegi történelem tankönyve, amelyet megismertünk az iskolában, az egyetemen. Megtaláltuk benne a duplikátumokat, amelyek összesen 4 időcsúsztatás következtében keletkeztek. Szintén történtek hibák, ugyanaz a történet. Szintén néhány példában megtöbbszöröződött, egymás mellé illesztették őket, ahelyett, hogy egymásra rakták volna, s így az idő tengelyéhez téves, nagyon hosszú, lényegénél fogva hibás történelem tankönyv keletkezett. Tulajdonképpen ez a módszereinknek, a régi krónikákra való alkalmazásának a legfontosabb eredménye. Ugyanaz a térkép részletesebben van megírva. Itt ezt mondja el, hogy mit jelölnek ezek a jelképek. Ezek a betűk, ezek a tömbök, hogy mi az, hogy N, mi az, hogy K. Mondjuk a K az nem más, mint Titus Livius királyi Rómája, N nem más, mint a pápai Róma. A középkori Görögország története, a A. R tömb nem más, mint a német nemzet szent római birodalmának a történelme. S látható, hogyan voltak széthelyezve, hogyan illesztették őket rosszul egymáshoz. Az időcsúsztásokkal kapcsolatban van olyan magyarázat, amely értelmezi, hogy ezek az időcsúsztatások hogyan változnak egészen a 18. századig. Vegyünk példát azt, hogy hogyan keletkezett az 1000 éves időcsúsztatás, amelyről beszéltünk. Íme itt van, mutattam a térképet, a C3-os krónika 1053 évből. A dátumok tévedésnek adódtak 1000 éves időcsúsztatás következtében. Ez miben nyilvánul meg? Amint látható, lehet a régi templomokban lévő feliratokon, házokon, európai műemlékeken felírták az egyes, utána pont, majd kisebb szám. 595 az adott példában. Az a helyzet, hogy az egyes korban nem egyes volt, hanem I betű, amely Jézus nevének a rövidítése volt, vagy a J betűi Jézus helyett J betűt írtak. Az ilyen dátum nyilvánvalóan nagyon egyszerű dolgot jelentett. Jézustól 595. év. De utána, amikor a dátumok átírására sor került, Petravus és Scalergi művében a Jézus nevét jelölő kezdő I betűről kijelentették, hogy ez 1000-es jelent, s ezáltal a dátumokhoz hozzáadódott 1000 év. Ha ezt a dátumot arab számként értelmezzük, akkor 1595-öt kapunk. Így keletkezett az 1000 éves hiba. Ma nagyon sok ilyen felirat van. Most, hogy így a hatás érthetővé vált, az utazásaink során figyelmet fordíthatnak majd a dátumok tartalmazó feliratokra. Íme itt van Altdorfek egyik metszete. Íme itt van a dátumos felirat, 1706 I betű pont 706. Íme itt van Dürer egyik razza, íme itt van a dátumos felirat I 524. Jól látható, hogy az egyezés éppen pontos I betű.
Éppen ezért a valóságos események közelebb voltak hozzánk, amint az érthető az adott esetben, kb. 1000 évvel. Még egy példa, ez Ausztriai Múzeumból való dátumos felirat I070, ismét I vagy J 070. Vessünk még egy pillantást erre, ilyen dátumból több százezernyi van Európában, J 603, 603 Jézustól. Még további példák régi bútor kiállításról, dátumos felirat J 600, J 699, itt pont van. Az analóg dátumos feliratok J és utána sokkal kisebb számok következnek. Íme egy fényes példa az egyik templomból, Svájcból. Jól látható I, majd az 5-ös, majd szintén kisebb számok. Íme I betű Jézus nevéből, majd az 5-ös. Ez pedig egyfajta összegzés, amely azt mutatja, hogy hogyan kell elvégezni a hagyományos, fontos események dátumainak az áttírását. Íme szintén egyfajta ismétlés. Felül a betlehemi csillag hagyományos dátuma, amelyet kb. Az időszámításunk elejére tesznek. Íme az igazi kormeghatározás 1552, amely a 12. század közepén volt. Jézus keresztre feszítése 33-as év a hagyományos időszámításban. Az igazi kormeghatározás 1185. Apropó, a dendrai körzodiákus, amelyet a megváltónak szenteltek, amint azt ma már tudjuk, ez a zodiákus éppen Jézus keresztre feszítésének az emlékére készült, időszámításunk 12. század végén. Az Apokalipszis ismert bibliai könyv, ebben a szövegben még Mozorov fedezte fel nagyon fontos horoszkópot, ismét csak a bolygók elhelyezkedése az állatővi jegyek csillagzatai szerint. Ezt elemeztük, a válasz a 15. század vége, 1486. Ekkor keletkezett az Apokalipszis első változata, utána átdolgozták, de először a 15. század végén csinálták. Analóg módon Jézus Krisztus életekor meghatározásának a elcsúsztatása a első század elejéről időcsúsztatás felfelé 1152-1185. Továbbá csillagvillanás, amelyek már nincs közel kereszténységhez, a villanás a időszámításunk második századából volt, s áthelyeződik a időszámításunk 13. századába, 1230-ba. A Tünkhüdrész általam korábban említett triásza, ez a hagyományos kormeghatározás -5. század, ez pedig a mozorovi kormeghatározás időszámításunk 12. század. Titus Livius égitest fogyatkozásai ismét néhány példa, a hagyományos kormeghatározás kb. Időszámításunk előtt 2. század, az igazi dátum pedig a 11. század. Az Almageszt nagyon világos kérdéskör, ebben a témában szintén vannak fontos kutatások. Nagy könyv, amelyet Nosovszky Kalasnyikov írt és jó magam. Az Almagesztben híres csillagkatalógus van, kb. 1000 csillag a koordinátaikkal együtt. Hagyományosan időszámításunk második évszázadra teszik, Antoni Pius császár idejére, azonban ennek a nagyon fontos anyagnak a kormeghatározása a csillagok mozgásának a segítségével helytelen. Az intervallum, habár elmosódik, egyértelműen időszámításunk évszázadokra tehető, kb. Időszámításunk 7. századáról a 14. századig sok tényt iktattunk be ide, időszámításunk 15. századában. Mellesleg Pius császár az egyik Habsburg állítólag az antik korban, íme itt van az általam említett két denderai zodiákus, a kör alakú és a hosszú, ez a meghatározás állítólag kb. Időszámításunk kezdete középkori tankönyvekben, ez pedig a valódi kormeghatározás időszámításunk 12. század végén. Még további két példa, szintén a híres
Antribi zodiákus állítólag időszámításunk elejéről, csúsztatás felfelé a időszámításunk harmadik századába. Ugyanezt történik, amikor alkalmazzuk a régi források anyagait, oda-vissza ellenőriznünk kell. Ez mint egy bevezetés, még sok időnk van a bejelentett szünetig, 2 óra 15 van, és még folytatom 15 percig. Most pedig szeretnék rátérni konkrétabban az előadás legfontosabb kérdéskörére, a rekonstrukcióra. Ez a tárgykör számít a legvitatottabbnak, s feltételezhetőleg ez így is van. Az a helyzet, hogy amikor elvégeztük mindazt, amiről eddig meséltem, úgy tartottuk, hogy létrehoztuk az új kronológiát. Objektív módszereken alapul. Lehetővé teszi az ismételt ellenőrzést. S úgy gondoltuk, hogy a többit majd a történészek fogják megcsinálni, felhasználván akkor meghatározásainkat, és meg fogják kísérelni, kideríteni, hogy valójában hogyan is volt minden Titus Livius és Hérodotos stb. Híres művében. Azonban a történészek részéről nem történt ilyen kezdeményezés. Elkezdtek bennünket kérdezni, hogy rendben van, tegyük fel például, hogy önöknek igazuk van a saját kor meghatározásaikban, amelyeket a csillagászat és a statisztika segítségével végeztek el, de hogyan is volt minden valójában? Mi az önök verziója az ókor eseményeivel kapcsolatban? És elkezdtünk foglalkozni azzal, hogy az új időskálán megkíséreltük elhelyezni az antik kor híres eseményeit. A következő került a globális kronológiai térképre. Mindaz, amit mi ma ismerünk a régi forrásokból nem más, mint mindazok az események, amelyek valójában megtörténtek a valóságban. Ezek nem kitalációk, nem azok a helyeken történtek meg, mint azt ma tartják, és nem azokban az években történtek, mint azt ma gondolják. Valamennyi alapvető írásbeli forrás időszámításunk 10. századában nem korábbi eseményeket ismertet, azaz időszámításunk 10. század s a 17. század közti intervallumban. Ide illeszthető be nem csak a középkori, hanem a korai középkori, továbbá az antik kori történelem is. Valamennyi esemény, amely Titus Livius, Hérodotos, Xenophon, Thukydides stb. Műveiben szerepel. Ezek valós események, de később történtek meg kb. Időszámításunk 10. századától egészen a 17. századig. S elkezdtük kideríteni, hogy mit lehet erről tudni konkrétabban a kutatásaikban, de megdöbbentő tényt fedeztünk fel, mégpedig, hogy Eurázsia területén időszámításunk 13. századától a 17. század elejéig olyan birodalom létezett, amelyet feltételesen Horda birodalomnak kereszteltünk el. Előttünk ma különböző elnevezésekkel ismert önmagában tény, hogy nem minősül birodalomnak, de amint azt mi felfedeztük, duplikátumai korábbi korszakba kerültek, s így fantom antikvitást szültek, azaz időszámítások 13. századától a 17. századig megtörtént valóság fantom tükröződéseit. Ezeket mi különböző elnevezésekkel ismerjük, mint mondjuk Julius Caesar, Sulla és Pompei híres antik római birodalma. Ez Romulus és Remus híres római királysága is, a 7 királyi, ez a híres mennyei kínai birodalom is, ez a híres arab kalifátus, és van még néhány más duplikátuma is, mellesleg ez a híres mongol birodalom is, amelyről úgy tartják, hogy Eurázsia területén létezett néhány évszázadig. Ez a birodalom a rekonstrukciónk szerint
a 13. századtól a 17. századig létezett, és ezen a térképen feltételesen be van mutatva az anyaország. Ez nem más, mint Oroszország. Feltételesen Oroszország hordának kereszteltük el, és nem más, mint Szkítia. Amint azt felfedeztük, a királyi város, Cárgrád, a híres város a tengerszorosban nem más, mint a mai Isztambul. A régi krónikák különböző nevekkel illetik, az evangéliumi Jeruzsálem, az antik Krója vagy Lilion, utána pedig új Róma, illetve Konstantinápoly. S volt néhány téma, provincia, azaz tartomány, amelyek területén később létrejöttek a jelenlegi államok, később Spanyolország, Franciaország, Németország, Anglia. Ez fontos ábrázolás, a kép a 19. századból való. A törökök pihenése a Békusz hegyén, ahol a kutatási eredményeink szerint az evangélium események zajlottak. A Békusz hegy nem más, mint a Golgota hegy, itt feszítették keresztre Andronik Krisztus császárt. Itt található a híres szent hely, Jusi, amely ma nagy tiszteletnek örvend Törökországban, s egyáltalán az oszmán világban. A háttérben pedig jól látható a második hegy, amely nem messze helyezkedik el. Itt település romjai vannak, alul a város, fent pedig az anyaország központja. Nagy középkori vár, ma már teljes egészében romokba hever. A neve Irosz. Feltevésünk szerint éppen itt volt az evangéliumi Jeruzsálem. Ez a hegy, ismétlem, Iros város, mellett pedig Békusz hegy, azaz a Golgota. Ez olyan ábrázolás, mint amilyet nagyon sokat lehet látni a régi művészek festővászlain a 12. századtól a 17. századig. Ez a keresztfeszítés nagyon gyakran a művészek háttérben vagy nagy folyót vagy nagy tengerszorost ábrázolnak. Legvalószínűbb, hogy ezek a művészek helyesen emlékeztek a hagyományra, az események a Békusz hegyen történtek, mellette Boszporuszi szoros van, amely mindkét oldalán város van, Jeruzsálem, de később, amikor Irosz megnőtt, a város átvitték az európai partra, kicsit délebbre, ahol ma Isztambul jött létre kicsit később. Ez a szintén előttünk ismert denderai zodiákus, ez pedig a szent hely Jusi hatalmas sírja a Golgota hegyén. Ez Békusz hegye, itt ritkán fordulnak meg kirándulások, de el lehet oda utazni. Aki akar, tökéletesen nyugodtan elutazhat oda a hídon keresztül. Ezt a területet kb. 17x3 méter rács veszi körül, belül földdarab van elkerítve, a rekonstrukciónk szerint ez egyáltalán nem Jusi sírja, aki nem más, mint Jézus Krisztus. Ez a tetthely, a keresztrefeszítés helye. Nem fogok belemenni a részletekbe, itt sok nyom van. A 12-től 17. századi úti leírásoktól kiderül, hogy itt nagyon sok egyezés van. Két kő, ahogyan el van helyezkedve, ez az emlékmű külső látványa a Békusz hegyén. Íme egy vegyes típusú templom mecset. Itt lejtő van, amely a Boszporuszi szoros felé visz. Ez pedig az, amiről imént beszéltünk, Jusi sírja, hatalmas, 17x3 méteres feltételes sírhely. Fal veszi körül, rács van rajta, belül fák vannak. Ez a keresztrefeszítés helye. Itt az arándókokat teával kínálják, itt van még a forrás is.
Nagyon nyugodt hangulat van, ez a hely nem számít népszerűnek az idegenforgalom szempontjából, még ez egészen a nem is olyan régi időkig az egész területet tilos volt látogatni, itt tartózkodott a török hadsereg, de utána elvitték őket innen, kicsit távolabbra helyezték őket, s végül megnyitották ezeket a helyeket, amelyeket ma már szabadon lehet látogatni. Ez szintén a kutatásaink részletes eredménye, ezek Andronik Krisztus császár általunk felfedezett másai. A helyrelátásunk szerint éppen az ő élete van megírva az evangéliumokban. Az ő alapján született meg a régi dokumentumokban, legendákban, mítoszokban több mint 100 tükröződés, fantom. Itt fenn van bejelölve feltételesen Andronik Krisztus élete, ez a 12. század másik fele, itt pedig a fekete pontokkal szerepelnek a másai duplikátumai. Lefelé több mint 100 másban sokszorozódott meg. Megdöbbentő tény. Fel vannak tüntetve a dátumok, ahová hibásan besorolták az információkat erről a csodálatos eseményről. Andronik Krisztusi bizánci császárról. Szintén őt írják le az orosz krónikák régi szövegekben, Isten szerető Andrásként, ő elsőként elhivatott András is. Itt vannak felsorakozva a nevei, amelyeken fennmaradt a szkalergi tankönyvekben, de ezek a nevek mások, ezért úgy tartjuk, hogy teljesen más emberek. De amint azt a kutatásaink kiderítettük, mindezek a személyiségek valamilyen ugyanannak a személynek a fantom tükröződései. Andronik Krisztus bizánci császári a 12. századból. Néhányat meg lehet nevezni ahhoz, hogy hozzávetőlegesen tájékozódjunk. Nagy Vaszilij, híres szent állítólag időszámításunk 5. századából. A római birodalom néhány császára szintén nagy töredékek vannak a leírásokkal. Duplikátumokat fedeztünk fel a perzsa történelemben is, nagyon sok mása van mitológiában, istenek, félistenes, Zeus, stb. Stb. Nem meglepő, hiszen minél nagyobb jelentőségű volt az esemény, annál több tükröződése maradt fenn. Nagy személyiségeket rengeteg krónikába írtak le, utána pedig ezeket a krónikákat rosszul datálták, szétszórták az idő tengelyén, és mi most összegyűjtjük, s helyre rakjuk a 12. század végéről, második feléből, s végül ennek az embernek az egész korszaknak a leírása, amelyben élt, egyre világosabbá válik. Sok olyasmiről is tudunk, ami nem szerepel az evangéliumokban. Ez még csak nem is rekonstrukció, itt egyszerűen ábrázoltuk az időtengelyen az általunk talált duplikátumokat. Például itt fenn van az ábrázolva az Oroszország horda története, a Kulikovai ütközet, a királyi város Cárgrád bevétele II. Mehmed által. Kazani belvétele 4. Iván által, alul pedig az szerepel, hogy ezek az események hogyan kerültek időben távolabbra, sőt hogyan hozták létre fantom tükröződéseket. Például a Kulikovai ütközetet a 16-tól 17. század antik szerzői úgy ismertették, mint a második ismert latin háború Róma s Karthágó történetében. Az összes többi ismert háború a későbbi háborúk tükröződéseinek minősülnek. Kiderült, hogy Karthágó ugyancsak a királyi városnak, Cárgrádnak, Konstantinápolynak a második elnevezése, ugyancsak az antik Trója, illetve az antik Jeruzsálem. Még egy ábrázolás azok közül, a duplikátumok közül, amelyeket felfedeztünk.
Ezt a rekonstrukciót az idő tengelyén ábrázoljuk. Itt vannak az évszázadok, ezek pedig az alapvető események. Először az ókori Egyiptom van, ami nem más, mint a régi Róma, Alexandria volt a fővárosa. Ez nagyon régi történet, amelyet ma előttünk szinte nem ismer. A időszámításunk 9. századától a 10. századig. Utána jön a 11. század, az anyaország királyi városban, Cárgrádban, Konstantinápolyban van. Utána pedig a híres trójai háború, amelyre Androni Krisztus császár keresztre feszítése után került sor, és a keresztes hadjáratok. Ez egyetlen korszak, és a keresztesek, amint azt mi most kezdjük felismerni a rekonstrukció keretében, azért mentek Cárgrádba, Konstantinápolyba, hogy bosszút álljanak Androni Krisztus hóhérjain, amely az evangéliumi Jeruzsálem volt a időszámításunk 12. századában. Utána a 13. század jön, a nagy birodalom létrejötte királyi város romjain, amely a római háború után ketté vált, és már a nagy horda birodalomként született újra időszámításunk 13. századában. Ez hozzávetőleges változata a horda birodalom létrejöttének. Szintén rekonstrukció, a horda birodalom anyaországa, Vlagyimiri Szudzai Oroszország, ezek a nyilak pedig Nyugat-Európa, Ázsia, majd Amerika kevésbé benépesült területei a horda Oroszország gyarmatosító által gyarmatosításának az irányába mutatnak. Ezek az elnevezések, amelyeket itt látunk, Perm, Vjatka, Jugra, később a hibás történelem megalkotásakor a Romanovi történelem változat szerint átkerültek Nyugat-Európa területén található igazi királyságokból és tartományokból Oroszország területére. Így született meg ma a számunkra ismert elnevezések Perm és Vjatka, amelyek állítólag a valóságban a 18. és a 19. században keletkeztek. Ezeknek az elnevezéseknek az igazi területei pedig Nyugat-Európa, Vjatka Spanyolország, Perm pedig részben Németország, részben Ausztria. További rekonstrukció, ez a gyarmatosítás terjedése, ismételten az anyaország nem más, mint a fenséges Novgorod, ami nem más, mint Jaroszlav a Volgánál, ugyancsak az antik Róma, amelyet Titus Livius királyi Rómaként ismertet, s utána a gyarmatosítás terjedése, Eurázsia nagy moguljai. Itt van Pega Horda, az elnevezés maradványa, Peking, Kína, jelenlegi Mandzsúriai tartománya, Nyugat-Európa pedig azt már mondottam, Perm, Vjatka, Jugra. Ez pedig a 15.-16. századi gyarmatosítás, amikor a gyarmatosítók eljutottak az Atlanti-óceán partjaihoz. A gyarmatosítás folytatódott, Kolumbusz híres hajóútja már a gyarmatosítás következő hulláma. A Bibliában ez úgy szerepel, mint Noé patriarcha hajózása a nagy vizeken. Az új világ felfedezése pedig nem más, mint Észak-Amerika gyarmatosítása. Ezek a 15. század végének, illetve 16. század elejének az eseményei. A birodalom így terjeszkedett ebben az időben. Ugyancsak rekonstrukció, de nagyon beszédes tény, gondoljuk magunkat a Kán császár helyébe, aki a birodalom anyaországba székel, és hatalmas területeken kell megszervezni az életet. Ezt hogyan fogja megtenni? Úgy, hogy az anyaországtól egyenlő távolságú állomásokat épít ki, hogy könnyen lehessen továbbítani üzeneteket, pénzt, kincstárat, dokumentációt, katonai információkat. Így egyenlő távolságokra állomásokat állít fel, amelyek az anyaországból indulnak ki. Ez itt feltételes vázlat, ezek a kereskedelmi útvonalak. Utána itt helyi fővárosok keletkeztek, amikor feledésbe ment az eredeti elgondolás, sugárvonalasan szimmetrikus, az idő telt múlt, az emberek elfeledték, hogy mi hogy volt, és ezek a helyek, helyi fővárosok jöttek létre.
Ez egyfajta elméleti modellje annak, hogy hogyan viselkedik az észszerű gondolkodó uralkodó, miközben megpróbálja megszervezni az életét ilyen óriási kiterjedésű területeken. Íme a valóság két körös főváros körül Európa és Eurázsia területén. Ezt az információt nem úgy kaptuk, hogy elkezdtük rajzolni, hanem a földgömbön a következő fontos munkát végeztük el. Vettük a földgömbön a fővárosokat pontonként, és megállapítottuk a fővárosok, helyi fővárosoktól ugyancsak felcseréltük a központi helyet, és kiderült, hogy ezek a számok legjobban ilyen körökre illeszkednek. Nem úgy, hogy megjelennek, de végül is előjöttek. Tehát például, ha úgy tartanák, hogy a birodalom középpontja Olaszországban van, akkor Róma lenne az az anyaország, és a fővárosok Rómától helyezkednének el egyenlő távolságokra. De kiderült, hogy Rómában nem volt ilyen központ, viszont volt ilyen központ Vlagyimir városában, s innen sugároztak szét a kereskedelmi utak, rajtuk egyenlő távolságokra állomásokkal.